Sárgarigó hangverseny. A Kunfehértói Üdülőtelep magas nyárfáin pazar hangversenyt rendeztek a sárgarigók. Viszonylag kis területen legalább három helyről hallottam a tisztán csengő szép flótákat, melyekhez a tojók kevéssé szép érdes hangjai társultak. Mintha a környék valamennyi sárgarigója itt adott volna találkát egymásnak. Két hím keringőzni kezdett odafent úgy suhantak a magaságok között, mint két életre kelt aranygolyó. A menekülő eleinte körbe repült, majd hirtelen fordult, és szinte kirobbanva a lombok közül egy távolabbi nyárfa csoport felé igyekezett. Üldözője nem követte, csupán utána nézett. Egy vékony ágra ült, hintázott rajta egy kicsit, majd boldogan elkiáltotta magát. – Huncuta bíró! – Kunfehértó környékén, mint az Alföld déli felé mindenütt, a homok az úr, és az idei nagy szárasság, a pusztító asszály itt talán még jobban éreztette hatását, mint az egyéb tájakon. A strand és a horgásztó vizét is mesterségesen tartják szinten. Nagyszerű érzés volt a hűs vízbe ereszkedni. Labdázó gyerekek kiáltoztak, valaki a tó közepén csónakot próbált egyensúlyban tartani. A nádas már csendes, nem karicsoltak a nádirigók, és nem pirregtek a tücsök madarak sem. A költési időszak a vége felé jár, a madarak akkor és oda repülnek, amikor és ahová kedvük tartja. A nádirigók azért persze még valamennyien itt vannak. Amíg a túlsó part felé úsztam, hármat is láttam átrepülni egyik nádszegéből a másikba. A víz felett fecskék száldostak, nem messze hal dobta fel magát, a nádas közelében egy nagy csobbanás talán rablást jelentett. Mondják, hogy csuka és süllő is van a tóban. A partfáin vadger lebúgott, összetartó zöldike család repült át a fejem felett. A fiatalok még a levegőben is eleségért koldultak. A túlsó oldalon törpegém repült szembe velem, de amikor meglátott, Rémülten fordult, és eltűnt a nátszegélyben. A hatalmas nyárfák alatt hűs árnyék fogadott, amikor szálláson felé mentem. Az avarban fekete rigók ugráltak. Csőrükkel a száraz leveleket dobálták félre, félrehajtott fejjel alájuk pillantottak, aztán gyors mozdulattal felszedtek valamit. Az egyik kormos fekete hímet figyeltem egy darabig. Éhes lehetett, mert szaporán forgatta az avart, de csak minden harmadik, negyedik fejmozdulat után talált valamit. Nagy falat egyszer sem lehetett, mert mindegyiket nyomban lenyelte. A hajdani fehér tómedre már rég száraz, kiégett legelő borítja. A dűlőutakon bokáig ér a puha, sárgás szürke homok. Csak a sáskák érzik jól magukat a nagy melegben, százával, ezrével ugráltak a fűszálak között. Az egyik bokor csúcsán cigánycsuk ül. Farkát ide-oda billegtetve ő is a sáskákat figyeli. Választék akad bőven, a csuk egyike azoknak a madaraknak, amelyeknek nincs okuk arra, hogy a szárasságra panaszkodjanak. Kényelmesen, szinte unottan ereszkedik a fűbe, csőrébe kapja a legközelebb eső sáskát, és már száll is vissza a bokor legfelső ágán lévő leshelyére kicsit forgatja csőrében a zsákmányt, néhányszor az ághoz keni, aztán elégedett arccal lenyeli. Utána gondosan megtörli hegyes csőrét, és tollait kisé felfújva élvezi akkor a kora reggeli napsugarakat. Kék az ég, még a bárányfelhők is eltűntek valamerre, és ahogy az órák múlnak, a melegből lassan forróság lesz. Már a sárgarigókat is elvétve hallom, reggeli koncertjüket befejezték, most tunyán ejtőznek a lombok között. Az erdő előtt vezető úton traktor halad, hosszú, szürke porfelhő kígyózik utána. Még messze a dél, de a birkanyáj már a fák árnyéka felé tart, a juhász komótosan ballag utánuk. Valami egészen sajátos melódiát fütyül, néha hangosan, majd nyomban utána alig hallhatóan. Korcskutyája a fű között szaglász valamit. Indulna gazdája után, de előbb hátra pillant, meglát, és nyomban dühös ugatásba kezd. Egy ideig egy helyben állva csahol, ám egy neki szóló füttyöt halva engedelmesen a juhok után szalad. Késő délután, amikor a nap még csak készülődött a búcsúra a nyugati égbolton, megszólaltak a pirregő tücskök. Szeretem a muzsikájukat. Akkor is, ha tudom, hogy szomorkásnak tűnő daluk már az ősz közelettét jelzi. Péregő hangjaikban van valami nyugtató, álmosan andalító. Ezt azóta tudom, hogy évekkel ezelőtt a Balaton felvidéken késő délutáni muzsikájukat hallgatva akaratlanul is nagyot ásítottam, pedig nem is voltam álmos. Alkonyatkor újra megélénkültek a sárgarigók, egyik szép flóta a másikat érte. De énekeltek a tengelicek, trilláztak a zöldikék, barátom kertjében álló sátram feletti balkáni gerle ismételgette hosszasan egyhangú mondani valóját. Este a sátorból egy ideig még hallgattam a péregő tücsköket, aztán lehet, hogy mégis a ciripelésnek köszönhetően elaludtam. A hajnal, mint a világon mindenütt, a kunfehértói nyárfák alatt is csodálatos. Sárgarigó flótára ébredtem, és amikor kibújtam a sátorból, az madár éppen felettem szállt át egyik ágról a másikra. Az égen egyetlen felhő sem látszott, újabb kánikulai napnak néztünk elébe. A többiek még aludtak, elhatároztam, hogy kicsit körbejárok reggeli előtt. A puha homokban nestelen a lépés, ennek és a kedvező szélnek köszönhettem, hogy a róka nem vett észre pedig nem volt messze, ráérősen poroszkált, talán 50 méternyire. Amikor a dűlő útra ért, megállt, és valamit hosszasan szaglászott a földön. Aztán felemelte a fejét, elgondolkozó arcot vágott, mint aki töpreng valamin, majd anélkül, hogy felém nézett volna, farkával legyintve továbbment, és eltűnt egy kis nátfolt mögött. A meleg éjszaka szinte semmi harmatot sem adott. A fűszálak éppen csak nedvesek voltak egy kicsit, köztük a sáskák most kezdtek ébredezni. Az árnyékos részeken csak álmosan másztak, de ahol már a napsugarak táncoltak a fűszálakon, nagy ugrásokkal menekültek a lábaim elől. Láttam egy jókora sisakos sáskát is. Felvettem, mire teljes nyugalommal az ujjam hegyére mászott. Vártam, hogy elugrik, ehelyett nyugodtan üldögélt, mintha a világ legtermészetesebb dolga lenne, hogy a mutató ujjamon trónoljon. Hosszú, vékony lábait kisé szétterpesztve kapaszkodott, és úgy tűnt, nagyon jól érzi magát. Megpiszkáltam a potrohát, mire megmozdult, de nem ugrott, ahogy vártam, hanem valami furcsa, kerepelő hangot hallatva elrepült. A sisakos sáska furcsa külsejű rovar. Feje erősen megnyúlt, hegy részén vannak az állat szemei, és onnan erednek törszerűen előre nyúló hegyes csápjai is. A száraz lejtőket, a homokos talajokat kedveli. Sokat láttam például a tömörkény közelében lévő nagy halastórendszer a csajtógátjain. A nehézkes nagy nőstények csak a fű között mászkálnak, a jóval kisebb termetű hímek azonban rövid távra ügyesen repülnek. A cigánycsuk, valószínűleg az előző napi madár, megint a bokor csúcsán ült. Valahol örvös galamb búgott, egy addig sütkérező fácánkakas magát lesúnyva szaladt sűrűben. Kora reggel volt, de a nap már nagyon melegen sütött. Az erdőn át vezető útról váratlanul nagy fekete kutya fordult ki, és olyan lendülettel rohant felém, hogy azt hittem elsöpör. Csak az utolsó pillanatban arasznyira a nadrágom mellett tért oldalt, és nyargalt tovább. Idősebb házaspár jelent meg kerékpáron, és már messziről németül kiabálták, a kutya csak játszani szeretne, teljesen ártalmatlan. A méreteit látva ennek határozottan örültem. A házas pár megállt mellettem, és amíg kutyájuk egyik nagy kört a másik után rótta körülöttünk, a nyakamban lógó távcsőre pillantva a madarak után érdeklődtek. Büszkén mesélték, hogy az előző nap búbos bankát láttak. Amikor elmondtam, hogy ez a valóban nagyon szép madár Magyarországon még egyáltalán nem ritka, és különösen itt az Alföldön gyakran lehet találkozni vele, szomorúan legyintettek. Odahaza, Németországban mesélték, egy-egy ilyen találkozás már élményszámba megy. A déli vonattal kellett visszautaznom a fővárosba. A kertben sárgarigó kísérettel ebédeltünk, de trilláztak a zöldikék, egy tengelic pedig éppen a fölénk magasló árnyékot adó fán énekelt.